délután kívánok az Ékszer TV nézőinek. Készüljenek fel, mert a mai műsorban bizony olyan ékszerek fognak következni, amit eddig még nem láthatok. Például a gyönyörű kollekciónk. Egy igazi luxusszett fog következni, tenyésztett gyöngyökkel díszített szettet láthat, ráadásul nem is egyet, hanem rögtön kettőt, egy sárga, illetve egy vörös arannyal futatott kollekciót, és ez még nincs semmi, mert hogy szenzációs hírrel készültünk. Ez a luxusszett a mai műsorban péntek délután öné lehet 0 forintért. Jól hallotta, így van. 2 luxusszettet kap 0 forintért. Tudom, hogy hihetetlen, de most minden megtörténhet, mert a gyártó emelte a tétet, nem egy, hanem 2 darab szettet kap, ráadásul teljesen ingyen. Úgyhogy tartson velünk, mert meg fogja majd tudni, hogy mit is jelent ez pontosan bármikor a műsor ideje alatt. Megérkezhet ez a kollekció, úgyhogy ne forduljon el egy pillanatra se, ne menjen sehova, ne kapcsoljon át sehova, mert bármikor érkezhet ez a luxus kollekció. Egy picit még azért várunk rá, azonban előtte szeretnék bemutatni egy igazi gyűrűt, egy igazi, nőies, hatalmas kristálykővel díszített gyűrűt, íme itt is van. Egy 18 karátos sárgarannnyal futatott, gyönyörű, fehér kristállyal ékesített gyűrűt. Ez egyébként a magyar koronagyűrűnk egyik darabja, a kollekció egyik darabja. Ezt a mai műsorban lehető legjobb áron fogjuk önöknek kínálni, úgyhogy készüljenek fel, mert minden megtörténhet. Lássuk akkor, 99 darab érkezett, 23.499 forint az indulóár, a kedvezmény pedig érkezik 2.345 forint, őrület, soha nem volt még 3.000 forint alatt ez a gyűrű, hát akkor égjenek a vonalak, hölgyeim, bátran telefonáljanak, hiszen 2.345 forintért öné lehet a gyűrű. 93, 92, 91, 90, őrület, hogy fogynak a gyűrűk, és ez az utolsó adásunk a héten, úgyhogy most kell telefonálni a 85, 84, 83, már csak 81, hát hihetetlen, alig indult el az adás, és már is égnek a vonalaik. 75, 74, 73, higgyen nekem, ha most nem telefonál, akkor le fog maradni, lesz, akinek nem fog jutni, hát ilyen remek áron szerintem mindenki megrohamozza a raktárt, és mindenki rendel ebből a gyűrűből. 69? Az utolsó 69 még mindig itt van, tehát 2345 forintért öné lehet a gyűrű. Én azt mondom, hogy legalább egyet vegyen, de lehet, hogy 2, nézze meg, egy igazi luxus gyűrű. Hatalmas ez a kristálykő, hölgyei. Meg kell hagyni, hogy a legnagyobb cirkonia kristálykövet helyezték el ebből a gyűrűben. És már csak 64, 62, az utolsó 61, emlékszik, 99 darab érkezett összesen. És nézze meg a mutatót, már csak 57 darabunk van. Hihetetlen. 56, 55, 54, 53, 52, 51. Hát mi van itt, kérem szépen, égnek a vonalak. Én hallom a szomszéd szobában, hogy folyamatosan cseng a telefon. 40, 39, 38, 37. Hát ez most már szerintem fél perc alatt el fog fogyni. Ne feledje, élő egyenes adásban vagyunk, és valós darabszámot, valós raktári számot lát. Tehát valóban így fogynak a darabszámok. 24, 23 gyűrű még mindig elérhető. 2345 forintért, tehát öné lehet a gyűrű, hatalmas kis. Hát nézze meg ezt a csillogást, hát el lehet veszni ebbe a csillogásba. 12. És kereken 10 darabnál járunk. Mi van itt, kérem? 9. Már 90-et elvittek. 90-et már elvittek. Alig 2 perc alatt. 9 darab még mindig itt van. 2345 forintért, és 9 darabnál járunk. Őrület, és ez még csak az eleje, ez még csak az adás eleje. Mi lesz itt még, kérem szépen? Hihetetlen kedvezményekkel készültünk a mai utolsó adásban a héten, úgyhogy maradjon velünk, van még 7 darab gyűrűnk. 2345 forintért, tehát öné lett a gyűrű. Szenzációs, hát szenzációs kedvezmény egy igazi luxus gyűrűért cserébe, és már csak 2. Az utolsó 2 darabnál járunk. És megérkeztünk az utolsó darabhoz. Egyetlen egy gyűrű maradt, ezt én most félre fogom tenni önnek, még megrendelheti az adás ideje alatt, de ismételten mutatnám az igazi szenzációs kollekciónkat, a napfénypontját, a 0 forintos luxusszettet, amit ráadásul most duplán kap, mert hogy 2 szettet küldünk önnek, egy vörös és egy sárgarannnyal futatott szettet kap. A gyártó most igazán megemelte a tétet, mert nem egy, hanem 2 darab kollekciót küldünk önnek. Ráadásul 0 forintért, vagyis teljesen ingyen, úgyhogy tartson velünk, mert bármikor megérkezhet a luxus kollekció, bármikor megérkezik, és felajánlja az egyik
ékszerhez. Teljesen ingyen ajándékba. Tehát ez bármelyik pillanatban megérkezhet, úgyhogy ne menjen sehova. De előtte érkezik egy igazi luxusnyakék. 2 különböző színben, egy vörös, illetve egy rózsaszín kristálykővel díszítve. Íme itt van egy igazi pink és egy korallszínű kristályelékesített nyakék lehet az öné 18 karátos fehér arany futtatással. Valóban, meg kell hagyni, hogy egy nyári nyakékről van szó. Már ami a formát illeti, és ami a színvilágot illeti is, hiszen ez a 2 szín azt gondolom, hogy valóban igazi üde nyári árnyalat, és hát ugye láthatjuk, hogy halakat formáz ez a nyakék. Na lássuk akkor, mi lesz a kedvezmény. 41 000 forint az indulóár, a kedvezmény pedig nem más, mint azt a mindenit. 3499 forintért, tehát önné lehet bármelyik 2 nyaklánc, igazi Swarovski kristályokkal díszített nyakékeket kínálok önnek 2 különböző színben. Egy pink, valamint egy korallszínű. Ön dönt, hogy melyiket szereti megvásárolni. Az ár szenzációs. 3499 forintért bármelyik nyakék az öné lehet, és 35 darabnál járunk. Hát meg kell hagyni, hölgyeim, hogy ilyennel még itt az Ékszer TV-n sem találkozhatunk. 30 darab. Hát akkor használják ki a lehetőséget. Úgy látom, hogy meg is teszik. 27 darabnál járunk. 26, 25. 3499 forintért bármelyik az öné lehet. Bármelyik a 2 szín közül, és ne feledje, Swarovski kristályokkal ékesítették ezeket a nyakékeket, úgyhogy igazi minőségi ékszerről van szó. 17 darab, 16, az utolsó 15, hát őrületes tempóban fogynak ezek a nyakékek, és úgy látom, hogy szerintem egy perc alatt el fog fogyni ez a 15 darab. 15, és úgy látom, hogy a gyártó is pontosan erre az 1 percre gondolt, mert 1 percet adott. Tehát nincs több időnk, 1 perc és az óra el is indul, tehát 1 perce van arra, hogy telefonáljon, és igazi luxus nyakéket, igazi Swarovski kristályos nyakéket rendeljen. Mindösszesen jól látja, jól hallja, 3499 forintért, és 15 darabnál járunk. Még választhat. Mind a 2 színnel érhető. A rózsaszín, valamint ez a korallszín is még megvásárolható. Mindösszesen 3499 forintért, és most látom, hogy elérkeztünk az utolsó 10, sőt, már csak 9 őrület. Érkeznek a hívások, érkeznek folyamatosan. Hát nem tudom, minek köszönhető, lehet, hogy a pénteki napnak, nem tudom, de hát hihetetlen tempóban fogynak a darabszámok, már csak 9 darab nyakékünk van. 20. Az utolsó 20 másodpercen belül vagyunk. És már csak 8 darab nyakék, mind a 2 szín még elérhető, még dönthet, még itt a lehetőség az ön kezében. 3499 forintért bármelyik az ön élet. Én azt mondom, hogy ne hagyja itt. Egyiket se. Az utolsó 1, tessék, egyetlen 1 darab maradt, és az időnk is lejárt. Egyetlen 1 darab maradt a rózsaszínből, és 1 a korallszínből is. Úgyhogy ezeket én most félretenném, és már is mutatnám a következő ajánlatot, ami nem más, mint a promóciós termékünk, a dupla 0 forintos luxus szettünket láthatja most a képernyőn. Hát ilyen még nem volt, kérem szépen, de ne is hívjanak egyelőre, mert nem fogom most még bemutatni egyelőre, de bármelyik pillanatban megérkezhet. Nagyon fontos, hogy kövesse végig az adást, mert bármelyik pillanatban megérkezhet ez a luxus kollekció, úgyhogy mindenképpen érdemes végig követni az adást. Egyébként nagyon sok hívást kaptunk a luxus szett, a 0 forintos luxus szettet illetően, de most a gyártó úr, mivel a hét utolsó adását látjuk, mivel péntek délután van, ezért emelte a tétet, ezért nem 1, hanem 2 luxus szettet ajándékba, úgyhogy mindenképpen maradjanak velünk, nem megyenek sehová, hamarosan megérkezik. Na de, ha már luxus, akkor luxus fülbevalókkal folytatjuk az adásunkat, íme itt is van. Ó, de gyönyörű mind a 2! Swarovski kristályokkal díszített, tenyésztett gyöngyökkel ellátott luxus fülbevalókat rendelhet. 2 különböző színben. A felső egy sárga, az alsó pedig egy fehér arannyal futtatott fülbevaló. Na lássuk, hány darab érkezett vajon? 77 darab érkezett, 38.499 forintról indulunk. Lássuk a soha nem látott árat, lássuk, őrület! Minimum ár 1999 forintért, tehát önélet bármelyik fülbevaló. Hölgyeim, megint csak újdonság, soha nem volt még. Minimum áron, vagyis 1999 forintért kapható ez a fülbevaló, és most bizony bármelyik az öné lehet.
Bármelyik, akár a sárga, akár a fehér arannyal futtatott fülbevaló, ön dönt. 72, 70, 69, 68, őrület! Minden hívást fogadunk, senki nem fog lemaradni. Minden kollégánk és kolléganőnk ott ül az ügyfélszolgálaton, és várja a hívásokat, és özönlenek is a hívások. De még mennyire? 54, 53, 52. Hát úgy látom, hogy senki nem szeretné itt hagyni ezeket a fülbevalókat. Valóban jelképes árat kaptunk. 1999 forintért, tehát bármelyik az öné lehet. Tenyésztett gyöngyökről van szó, illetve Swarovski kristályról. Ne feledjük, nem csak szép, nem csak csillogó, hanem minőségi is. 34, az utolsó 33 párnál járunk, igyekezni kell, még mindig választhat, melyiket szeretné. Az alsó egy fehér arannyal futtatott fülbevaló, a felső pedig egy sárga arannyal futtatott. Bármelyik az öné lehet, minimum áron, nagyon fontos, soha nem látott árat kaptunk. 1999 forintért minőségi Swarovski kristályokkal és tenyésztett gyöngyökkel ékesített luxus fülbevalót kínálunk önnek. Hölgyem, el fog fogyni. 18 párnál járunk. 17, 16, és tessék, a gyártó megint 1 percet adott. 1 percet, és az órát el kell, hogy indítsam. Nem tudom már tovább húzni az időt. 1 perc, ez egy most vagy soha pillanat, ismételten. 14 pár még mindig itt van. Tudja jól, az élő egyenes adásban csak azokat az ékszereket tudja megrendelni, amit éppen mutatok, és csak azon az áron, amit éppen aznap az adott műsorban kínálunk. Tehát nem lesz holnap, nem lesz jövő hét, hölgyem. Csak ma van, csak a mai adásra kell koncentrálni, és a mai árakra 9 darab, és ünnepel az ékszertéveszték. Nem is mondtam, hogy a 250. adásunkat ünnepeljük a mai délutánon, így július 14-én, péntek délután. Őrület, igazi ünnepi műsor, már csak 20 másodperc, és most, hogy megünnepeljük ezt a 250. jubileumi adást, a legjobb kedvezményekkel készültünk. Ne hagyja ki a mi műsort. Azt is mondhatnám, hogy ma akár kifoszthatják az egész raktárkészletet. Mondjuk ki, ma ünnepelünk, ma az egész stáb önökkel együtt ünnepel, és 5 darab még mindig itt van a fülbevalóból. Még 5 pár mindig itt van, igazi jubileumi adás. A 250. adásunkat ünnepeljük itt a Sláger TV-n, és már csak 5 pár fülbevalónk maradt. 1999 forintért bármelyik az öné lehet. Bármelyik, de nem sok van, nem sok, már csak 1 pár, tessék, egy pár. Az utolsó darabokat én most félretenném, jó? Mert még annyi mindennel készültünk. Rengeteg ékszer érkezett hozzám, úgyhogy mind szeretném ezeket bemutatni. Éppen ezért tovább megyünk még hozzá. Az év szenzációja következik, mikor máskor, mint a jubileumi adásunkkor. Egy igazi luxusszett, ami most 2 különböző színben, vörös és sárga arany futtatással lehet az öné. Úgyhogy egy igazi, rendkívüli lehetőség következik, de még egy picit várni kell rá, még egyelőre ne hívjanak, legyenek picit türelemmel. Ígérem, hogy mindenképpen be fogom mutatni a mai műsorba, úgyhogy várjanak egy picit még. Megéri, higgyék el, megéri. De előtte szeretnék mutatni valami álomszép ékszert. Felkészültek? Felkészültek? Íme itt van. Minden nő álma, legalábbis én azt gondolom, hogy minden nő álma, ez a komplett kollekció. Swarovski kristályokkal díszített gyűrű, és most kapaszkodjon meg, hölgyem, ingyen fülbevaló, tehát egy komplett szettet küldünk önnek, de úgy, hogy csak a gyűrűt kell kifizetnie. A fülbevaló ingyen van, teljesen ingyen van. Na lássuk, 50 darabot kaptunk összesen, és ugye tudják, ahogy már mondtam, ünnepel az Ékszer TV. Úgyhogy itt ma minden megtörténhet, és minden a legjobb áron fog majd kínálkozni. 33 000 forint az indulára, a kedvezmény pedig nem más, mint azt a mindenit, 3175 forint. Hát ilyen még nem volt. Ez igen, Swarovski kristályokkal díszített kollekció. Most 3175 forintért lehet az öné. Na most kell telefonálni, most kell telefonálni. Még egyszer mondom, félreértés ne essék. A gyűrűt kell kifizetnie 3175 forintért. És a fülbevaló most teljesen ingyen jár, ezért 1 forintot nem kell kifizetnie. 44, hát csak 43 kollekciónk van. És hát természetes, hogy a fülbevaló is Swarovski kristálykővel készült, tehát maga az egész kollekció Swarovski kristálykővel készült. 36, 35, már csak 34 szettünk van összesen. 3175 forintért most nem csak
egy Swarovski kristályos gyűrűt kap, hanem még egy pár fülbavlót is, és őrült mord érkeznek a hívások 28, 27, 26, 25, hát ez követhetetlen, 23, 22, 21, és kereken 20 szettünk maradt összesen. 3175 forintért öné lehet a gyűrű, és az ingyen fülbevaló. Hát ilyen még nem volt, de nem is lesz, mivel csak egyszer ünnepeljük a 250. adásunkat, és az ma van, bizony, az ma van a mai műsor, a 250. adásunk itt a Sláger TV-n, úgyhogy bátran csatlakozzon hozzánk, ünnepeljen velünk! Hihetetlen árakkal készültünk, szebbnél szebb ékszereket hoztunk el önnek. Lesz itt Swarovski kristálykő, már nagyon sokat láthattunk, de lesz még más is, még más Swarovski kristályos ékszer is fog következni. Lesz olyan termék is, amit eddig még soha nem kínáltunk. 21 szettnél járunk pillanatnyilag, ne feledje, a fülbevaló ingyen van, térjünk vissza 3175 forintért a gyűrű, amit ki kell fizetni. A fülbevaló most ingyen van, egy komplett Swarovski kristályos kollekciót kap, úgyhogy most kell élni a lehetőséggel. Egyszer ünneplünk 250. jubileumi adást, és az ma van bizony, az ma pénteken, július 14-én van, és már csak 3 szett még mindig itt van. 061 435 99 00 a telefonszámunk. 3 darab megmaradt, ezt ön is láthatja, viszont most ezeket én félretenném, jó? Megyünk tovább a következő ajánlattal, ami nem más, mint az igazi luxusszett. Hát rengetegen telefonáltak már, égnek a vonalak az ügyfélszolgálaton, annyian szeretnék már megtekinteni ezt a kollekciót, megrendelni ezt a szettet, de egyelőre még nem tudjuk bemutatni, még nem kaptam rá engedélyt, a gyártó úr majd meghatározza azt a pillanatot, amikor bemutathatom ezt a szettet, és az ékszer mellé, amit majd akkor rendel, akkor megkapja ezt a kollekciót, teljesen ingyen. Tehát még egyelőre én sem tudom, hogy mikor fog érkezni, én sem tudom, hogy melyik ékszer mellé fogjuk párosítani, de minden bizonnyal hamarosan érkezik, úgyhogy maradjon velem, mert bármelyik pillanatban, bármelyik percben bemutathatom. Na de most érkezik egy igazi különlegesség. Hát szerintem árulkodó lehet már maga a csomagolás, már maga a díszdoboz, amelyben érkezett ez a nyakék. Egy igazi luxusszett. Remélem felkészültek, soha nem volt még példa arra, hogy egy ilyen elegáns díszdobozban érkezett volna hozzánk egy ékszer. Hát fantasztikus. Egy olyan ékszer érkezett hozzánk, ami nélkül nincs Ékszer TV adás. Az utolsó 99 darab nyakéket kaptuk meg. A színarany hatású formatervezésünkből. Már is mutatom majd, miről van szó. Egy igazi luxusnyakék. Talán már az állandó nézőink és vásárlóink sejtik, hogy miről van szó. Már is mutatnám. Íme itt is van. A színarany hatású nyakék. Egy igazi luxus darab. Hát igen, nem akármilyen csomagolásba érkezett hozzánk, bizony-bizony egy igazi luxusnyakékről van szó. Na de, nagyon fontos, hölgyeim, hogy az utolsó darabokat kaptuk meg, tehát nagyon-nagyon kell igyekeznie, nehogy lemaradjon, nehogy későn telefonáljon. Na lássuk akkor, hogy miről van szó. Íme itt is van közelebbről, akkor láthatjuk is a luxusnyakékünket. Hát akkor remélem felkészültek, mert az utolsó 99 darabot kaptuk meg. Hát remélem, hogy azért 10 000 forint alá megyünk, mert eddig még nem volt példa rá, hogy 10 000 forint alá mentünk volna, de talán ma, a jubileumi adásban, talán ma. Ezt nem hiszem el, ezt nem hiszem el, 6943 forint. Hát micsoda, hogy 10 000, 7000 forint alá mentünk, kérem szépen, 7000 forint alá mentünk, és a vonalnyitás ebben a pillanatban meg is történt. 94, 93, 92, 91, 90. Hát esnek a darabszámok. Hát hogy is ne esnének, amikor ilyen remek árat kaptunk? Soha nem látott kedvezményt kaptunk erre a nyakékre. Egy 5 soros formatervezés. Szorosan készült. A láncszemek nagyon szorosan kapcsolódnak egymáshoz. Egy sűrű szövésű, színarany hatású nyakék. Most 6943 forintért lehet az öné, soha nem látott áron, hiszen eddig nem volt 10 000 forint alatt kapható. De most itt van, 6943 forintért micsoda árat kaptunk. Hát akkor ünnepeljünk együtt, hölgyeim. Ünnepeljen velünk. Az utolsó 54 darabnál járunk. 53, 52, 51, és már csak 50 darabunk van. De mi lesz itt? Mi lesz itt? Talán lesz, akinek nem jut. 46,
45 darabnál járunk, 6943 forintért öné lehet a 18 karátos sűrű szövésű, 18 karátos sárga arannyal futtatott nyakékünk szenzációs áron 6943 forintért. És már csak 36 darabunk van, 35. Hát én úgy látom, hogy itt nem jut mindenkinek. Egyszerűen olyan tempóban fogynak a nyakékek, hogy hát nagyon tartok attól, hogy nem fog jutni mindenkinek. Én nagyon félek. 19, 18, 17, júj, 16, 15, 14, 13, 12. Jaj, és majdnem elfelejtettem, hogy van egy platina hatású nyakékünk is, de jó, hogy eszembe jutott. Íme itt is van. Ennek a nyakéknek jóval kedvezőbb az ára. Nyugodtan érdeklődjön az ügyfélszolgálaton, hogy mi a nyakékünk, a platina hatású nyakékünknek az ára, mert a kolléganőim tudják, megválaszolják, segítenek majd önnek. 12 darabnál járunk, pillanatnyilag 12 darabunk van a színarany hatású nyakékünkből, és jóval több mint 50 darabot kaptunk a platina hatású nyakékből, tehát abból is van bőven, úgyhogy tessék bátran telefonálni és rendelni ebből a nyakékből is. 12? Már csak 12 darabunk van, 10. A te jó ég, az utolsó 2! Látják, milyen gyorsan változnak az események? 2 darabra csökkentünk. Összesen 2 nyakékünk maradt. Egy igazi színarany hatású nyakék lehet az öné. Egy tömör, vastag, igazi színarany hatású nyakék lehet az öné. Mindösszesen 6943 forintért és 2. Az utolsó 1 darab. Egyetlen 1 darabunk maradt. Nem tudom, vajon ki lesz az utolsó darab? Talán az öné? Lehet, de most telefonáljon. Sajnos tovább kell mennem, de ha vonalban van, semmiképpen se tegye le, mert öné az utolsó darab. Én ezt ígérem önnek, és megyünk tovább még hozzá a luxus szettel. Már rengetegen érdeklődnek a bizonyos 0 forintos luxus szettünk iránt, de nagyon szépen kérek mindenkit, hogy tartsanak ki, mert még mindig nem tudom bemutatni. Érkezünk azért hamarosan a pillanathoz, de még egyelőre nem tudom bemutatni. Luxusszetről van szó, ami most sárga, illetve vörös arany futtatásban érkezett hozzánk. Úgyhogy mindenképpen maradjon velem, mert hihetetlen kedvezményben részesülhet. Na de, előtte azonban szeretnék bemutatni valami egyszerűt, valami elegánsat, picit visszafogottabbat. És ehhez a termékhez, ehhez az ékszerhez egyébként egy történetünk is van. A napokban felkereste a gyártó urat egy nagymama. És hát már szinte sírva kérte a gyártó urat, hogy hozzunk a mai műsorba egy egyszerű láncot. Egy teljesen visszafogott, apró, láncszemes, 18 karátos láncot. És a kérése a következő volt, hogy azért van neki szüksége nagyon erre a láncra, mert hogy az unokája, az elsőszülött unokája készített egy pici kerámia medált az óvodában. Hát, mikor meghallotta a gyártó ezt a történetet, azt mondta, hogy ez nem tud egyszerűen ellenállni ennek a kérésnek. Hát ki tudna egy ilyen kérésnek ellenállni? Klárika néni volt, aki ezt a nyakláncot tulajdonképpen elhozta nekünk, hiszen az ő kérésére hoztuk el ezt a nyakéket. Úgyhogy lássuk akkor, hogy hány darabot kaptunk ebből. Hány darab nagy mamát lehet meglepni ezzel a lánccal, ha lehet így mondani. Lássuk akkor, 99 darab érkezett Klárika néni kérésére. Hát egy ország lehet most hálás Klárika néninek, aki külön kérésre, saját kérésére felkereste a gyártó urat, hogy hozzuk el ezt a nyakláncot. Hozzuk el, mert a kis kerámia medált, amit az unokájától kapott, valahogy viselnie kell. Nincs mese, azt minden nap a nyakában kell hordania. Na de hát, ha nincs lánc, akkor ugye min hordja? Na mi biztosítjuk önnek, Klárika néni. Lássuk, milyen áron? 3999 forint. 3999 forintért, Klárika néni, gratulálok, hiszen öné a nyakék. Öné ez a nyaklánc. Na de, hát bármilyen hihetetlen a gyártó úr, nem csak ezt a kérést teljesítette, nem tudott itt megállni, nem tudott, azt mondta, hogy legyen még egy ajándék. Legyen emellé a lánc mellé még egy ugyanilyen lánc, teljesen ingyen ajándék.
Tehát most már egyet fizet és kettőt kap 3999 forintért, nem egy, hanem 2 darab láncot küldünk önnek. Hála Klárika néninek, aki külön kérte a gyártórat, hogy hozzuk el ezt a láncot, az ő kérésére érkezett, hogy legyen mire felfűzni az unokája által készített kis kerámia medált. Hát íme itt van ez a lánc, mi elküldjük. Hát olyan megható volt ez a történet, hogy nincs mese. A mai péntek délutáni műsorba, a jubileumi adásba megérkezik ez a lánc. Elhozzuk ezt a láncot. A 250. adásunkba elhozzuk Klárika néni kérésére ezt a láncot, és ráadásul nem is egyet, hanem 2 darab láncot küldünk. Nem csak Klárika néninek, hanem önnek is, ha most telefonál. 3999 forintért mind a 2 láncot megkaphatja. 85 darabnál járunk. 99-ről... Most micsoda? Kiment a gyártó asszisztense, és itt hagyott egy ajándékdoboz. De mi ez, gyártó? Ajándék! 50 000 forint értékben. Hát őrület! Hát mi van itt, kérem szépen? Hát megáll az eszem. 50 000 forint érték ajándékot küldünk önnek a 2 lánc mellé. Tehát így 3999 forintért kap 2 láncot, és kap 2 ajándékékszert is. 2 medált ráadásul 50 000 forint értékben. Ezek nagyon-nagyon titkos medálok, mert hogy én sem mutathatom meg önöknek, ezt kizárólag majd ön fogja látni, hogyha kinyitja a dobozt. Tehát ez gyakorlatilag a gyártó és az ön titka marad. 63 darabnál járunk, 62, 61 és már csak 60. 60 hívást tudunk még fogadni. 59, úgy látom, hogy nagyon sokan szeretnék ezt a láncot. Hát meg tudom érteni, hiszen valóban megfizethető árat kaptunk. És ráadásul még 50 000 forint értékű medálokat is kap a 2 lánc mellé, úgyhogy most meg kell ragadni a lehetőséget. Most kell élni ezzel a kedvezménnyel, mert mindent duplán küldünk önnek. A láncot is, illetve a medált is duplán csomagoljuk önnek. 37, 36, 35, őrület 34, hát mi van itt? Hát mi lenne igazi ünnepi adás, ugye már 250. adásunkat ünnepeljük itt a Sláger TV-n, és ebből az apropóból a legjobb kedvezményekkel, a legszebb ékszerekkel készültünk önöknek. 20 darab, 19 darabnál járunk. Ugye igaz a mondás, hogy az egyszerű, néha több, és így van. Így van, 17. Már csak 16 darab láncunk van, 3999 forintért most dupláztunk mindent. A láncokat, illetve a medálokat is, úgyhogy ne hagyja el lehetőséget. A gyártó most a mai műsorba emelte a tétet. Emelte a tétet. Hát akkor éljenek a nagymamák, éljenek a boldog, büszke nagymamák, és azok a pici óvodások, akik büszkén készítik a nagymamáknak a kis medálokat, amit az óvodában olyan lelkesen formáznak a kis kezükkel. Hát akkor éljenek! Éljenek a nagymamák, és éljenek a kisunokák. 14, 13, te jó ég, hát mindjárt el fog fogyni. 11, 10, sőt már csak 9, mi lesz itt? 9 darab még mindig itt van, ne feledjék. Ezt az árajánlatot csak a mai jubileumi adásban tudtuk kínálni. Ez egy jelképes összeg. Ma teljesítettük Klárika néni hívását. Ma a 250. adásban együtt ünnepel minden nagymama, minden unoka. Klárika néni elhozta nekünk ezt a remek kedvezményt. A kérésére a gyártó elhozta ezt a 2 láncot ajándékmedálokkal együtt. Úgyhogy most már mindenki velünk együtt ünnepelhet, nem csak Klárika néni, hanem ön is. Csatlakozzon bátran hozzánk, hiszen ma nem akármilyen kedvezményekkel találkozhat. És 5, 4, az utolsó 3 darabnál járunk, hát el fog fogyni. Nem tudom, mi lesz. Nem tudom, mi lesz. Lehet, hogy pont önnek nem fog jutni. Lehet, hogy addig gondolkodik, ami pont önnek már nem jut. Nem esne jól, tényleg? Nagyon-nagyon nem esne jól. Ha valaki, ha bárki is, ha akár csak egy néző, egy vásárló is kimaradna, borzasztó érzés lenne. 2 darab. 2 darab. Van még 2. És 1. Az utolsó 1 darabnál járunk. Ne feledje, 1-et fizet, és 2 elegáns láncot küldünk önnek, plusz még 2 medált 50 000 forint értékben. 1 darabnál járunk pillanatnyilag. Egyetlen 1 darabunk van. 1 utolsó lehetőség. Remélem, hogy Klárika néni már foglalt magának az utolsó 1 darab
most pillanatnyilag megmaradt, még láthatják a raktáron, egy utolsó megmaradt. Én ezt most félreteszem, és megyünk megint tovább a promóciós kollekcióval, a 0 forintos szettel. Már rengetegen telefonáltak, már égnek a vonalak, azt kell mondjam. Nagyon sokan kérdezték, hogy mikor tudják megrendelni a luxusszetteket, mikor, melyik pillanatban találkozhatunk vele. Egyelőre még nem tudok mondani semmilyen információt ezzel a szettel kapcsolatban. Annyi biztos, hogy a gyártó emelte a tétet. A mai jubileumi adásba megemelte a tétet, méghozzá nem egy, hanem 2 kollekciót küldünk önnek. Azt még nem tudom, tényleg nem tudom, hogy melyik ékszer mellé fogja odaadni ezt a luxusszettet ajándékba. Most próbáltam kisakkozni, de hát tényleg nem tudom, a gyártó kiszámíthatatlan. Szerintem egyszer csak betoppa majd a stúdióba, és azt mondja, hogy most, Bernadett, most érkezik ez a pillanat, viszont még egy picit azért várunk rá, még egy pici türelmet szeretnék kérni, előtte azonban egy igazi, exkluzív szett fog következni. Egy gyémánt csillogású, egy gyémánt hatású szett fog következni 3 részben, gyűrű, fülbevaló és nyaklánc. Egy komplett kollekciót kínálok most önnek, 18 karátos fehér arany futtatással, illetve gyémánt hatású kristályokkal ékesítve. Gyönyörű, álomszép. Az ékszerek ékszere, a kollekció kollekciója, hát nézze meg, a tökéletes szett. A gyémánt ragyogású kollekció. Na lássuk, vajon hány darabot kaptunk? Azt a mindenit 111 szett érkezett. Hát soknak tűnik, de nem tudom, hogy vajon elég lesz-e. A gyémánt hatású kollekciónkat látja, amiből 111 darab érkezett. De egyáltalán nem biztos, hogy elég ez a 111 darab. Lássuk a végérvényes árat. 103 000 forintról indulunk, és 8975 forint a kedvezmény. Őrület, hiszen megint bőven 10 000 forint alá estünk. 8975 forintért önni lett a komplett kollekció. Ilyen még nem volt, hölgyeim. Ilyen nem volt és nem is lesz, hiszen csak ma ünnepeljük a 250. adásunkat. És csak ma kínáljuk ezt a szettet ilyen remek áron. És érkeznek is a hívások. 97, 96, 95, 94, 93, őrület, 91, 90. Hát úgy látom, hogy párosával, kettesével foglalják a kollekciót. 85, 84. Minden egyes másodperc számít, nagyon fontos, hiszen minden egyes másodpercben elvisznek egy kollekciót, és te jó ég! Micsoda? Gyártó úr, most mi történt? Gyártó úr. Most nem értem, hogy nem hiszem el. Jól látom? Ez az a kollekció, amit láthattunk a képernyőn egészen az adás eleje óta? Hát akkor úgy látom, hogy ki kell mondjam, eljött a pillanat, hölgyeim, eljött a pillanat, itt van már a kezemben a 2 luxusszett, a 2 0 forintos luxus kollekció, itt van már a kezemben, ami ezek szerint ehhez a kollekcióhoz fog tartozni. Ez hihetetlen. Ez hihetetlen. 8975 forintért tehát most nem 1, nem 2, hanem 3 darab kollekciót kap. Őrület! 2 0 forintos szettet küldünk önnek. Ráadásul tenyésztett gyöngyökkel ékesített kollekciót kap. Erre várt fél Magyarország, erre a 2 szettre várt, és most elérkeztünk ehhez a pillanathoz. Íme itt van. Tenyésztett gyöngyök, sárga, illetve vörös arany futtatással, 2 különböző stílus egyébként. 55, 54, rengetegen hívnak, rengetegen, hát most még többen telefonálnak, mint az előző néhány másodpercben, mert hogy most érkeztek meg az 0 forintos kollekciók, hát persze, hogy megugrottak a hívások. 50, és mi történik? Hát őrület, halmozzák a... Hölgyeim, hát nem hiszik el, de hát látják, nem látják? Itt vannak a dobozok, amik mind érkeznek önökhöz. Elő vannak készítve, csomagolva azok a díszdobozok, amiket ön is megkap. Kettesével mind a 2 kollekció az öné, 2 díszdobozba csomagolva. Hát nem hitt el, most itt van a gyártó asszisztense, behozta a díszdobozokat, gyönyörű ékszerek, gyönyörű arany díszcsomagolásban. Hát akkor most telefonáljon. Talán nem hitt el, hogy itt vannak a dobozok, hát most itt van. Itt a példa arra, hogy öné lehet a 0 forintos luxus kollekció. Most, ezekben a másodpercekben.
a mai adásban, a mai jubileumi műsorunkban, a 250. adásunkban. Ma minden megtörténhet. 43, 42, és megint csak mutatnám, hogy íme itt van ennyi doboz. Egy igazi luxus kollekció, pontosabban 2. Hát hihetetlen. Tornyosulnak mellettem a dobozok. Hát tudom, hogy hihetetlen, de ez mind-mind az öné. Az önöké. Az utolsó 39 darabnál járunk. Hát mi felkészültünk, 37, 36, és még ráadásul benne van Diana hercegnő kedvenc kollekciója is, kedvenc ékszere, a tenyésztett gyöngy. Hát ez őrület, erről szól egy ünnepi adás, igen, így ünnepel az Ékszer TV, így ünnepel az Ékszer TV, a Sláger TV önökkel együtt, mert mi önökért vagyunk, az önök kérését teljesítjük. Az utolsó 34 darabnál járunk, 8975 forintért tehát nem egy luxus, nem egy gyémánthatású luxus kollekciót kap csak, nem, hanem kap még 2 teljesen ingyen szettet is. Tenyésztett gyöngyökkel ékesített kollekciókat, fülbevalót, medált, láncot, most dupláztunk mindent, és csak hozzák az asztalra a dobozokat, hát ezt nem hiszem el. Most már kezdek életveszélyes helyzetbe kerülni, mert mindjárt rám dől az összes doboz, hölgyeim. Kezdek egy picit aggódni attól, hogy vajon a testi épsége megmarad az adás végéig, de hát láthatják, torony magasan itt van az összes kollekció, amit önöknek csomagoltunk be, hát semmi más nincs, csak egy telefonhívás. Egy telefonhívás választja el önt ezektől a dobozoktól, ezektől a kollekcióktól. Név, lakcím, semmi más nem kell. Hát nem hitték el, itt van, magaslik. Egy igazi aranytorony látható itt az asztalon, ami most mind az önöké. Mind az önöké. Őrület. Itt van az aranytorony, és ez mind önökre vár. Csak a neve, és csak a lakcíme hiányzik belőle. Az utolsó 19, bocsánat, már csak 19 szettünk van. 8975 forintért tehát nem egy gyémánthatású kollekciót küldünk csupán, hanem 2 gyönyörű tenyésztett, gyöngyökkel ékesített szettet is, mert a gyártó úr emelte a tétet. Nem 2, hanem 3 darab kollekciót küldünk önnek egy áráért, és már csak 10, azt a mindenit kereken, 10, sőt 9, és íme, itt vannak a dobozok, itt van az aranytorony, itt van az Ékszer TV élő egyenes adásában, a Sláger TV-n, a Temérdek ékszer kollekció. Itt sorakozik az asztalomon, nem hitt el, hát íme itt van, bebizonyítjuk, hogy minden egyes kollekció előre csomagolva önre vár. És 9 szettnél járunk, 9 szett, és íme itt van a 2 kedvenc, a 2 legnőjesebb kollekció, a gyémánthatású szett. És a tenyésztett gyöngy kollekción 2 különböző stílusban és 2 különböző futtatásban. 9 szettnél járunk, és nem hiszik el, megmutatom ahányszor csak szeretnék, hogy itt van az összes kollekció díszdobozba csomagolva. Gyönyörű szettek, és a legjobb áron, csak a mai műsorban, a jubileumi adásban ön kaphatja meg, senki más. Az utolsó 8 darabnál járunk, 0 forintért, igen, valóban 0 forintért, igen, megtörténhet, jól látja és jól hallja. 8 darabnál járunk, csak egy név és egy lakcím hiányzik, az ön neve és az ön lakcíme hiányzik ezekről a dobozokról, és mi már is küldjük önnek, mi már is elküldjük önnek, akár már holnapot lehet önnél. Itt van minden kollekció, ami most az öné. A gyémánt hatású szett, és a 2 luxus szett, a 2 tenyésztett gyöngy kollekció. Valóban, most indelkedett a kolléganőm, hogy már csak 8 darab kollekciónk van, és valóban 8 szettünk van összesen. Láthatja ön is. És 1 percet kaptunk. Hát remélem felkészültek. Vajmi kevés ez az 1 perc, vajmi kevés. 1 percünk marad hátra. Tehát még egyszer mondom, 1-et fizet, és most 3-at kap cserébe. 8975 forintért tehát egy gyémánthatású szettet, illetve 2 tenyésztett gyöngy kollekciót kap. Teljesen ingyen. Majd 4 millió forint
az ajándék értéke. A 2 luxus kollekció 4 millió forintot ér, és most ingyen 0 forintért az öné, hölgyem. Bátran telefonáljon, van még fél percünk. Nem sok ez az idő, nem sok ez a fél perc, de arra elég, hogy foglalja az egyik kollekciót az 5-ből. Telefonáljon, én itt vagyok, van még 3. Ne hagyja ki, soha nem volt még ilyen lehetőség. Hát hiszen soha nem volt még jubileumi adás, soha nem ünnepelhettük meg a 250. adásunkat. Úgyhogy most kell élni a lehetőséggel. Itt van az aranytorony is, itt sorakozik az összes kollekció, az összes luxusszet itt van, és őre vár is. Júj. Letelt az idő. Letelt az idő, viszont van még 3 darabunk. Nem tudom, hogy vajon ki lesz az utolsó 3 darab kollekció, de bízom benne, hogy már valaki vonalban van. Ha vonalban van, öné a kollekció. A legszebb szettek. A gyémánt hatású kollekció és Diana legkedveltebb kollekciója, ékszere is köztük van. És most mindez 8975 forintért. 2 kollekció teljesen ingyen az öné. Ezekért nem kell fizetnie 1 forintot sem. Ezt most ingyen kapja, hogy miért? Mert ünnepünk. Mert az Ékszer TV önökkel együtt ünnepel. Az utolsó 2. És 1. Kritikus pillanat. Egyetlen 1 darabunk maradt. Viszont én tovább megyek, mert még azért van mit mutatnom, szeretnék még sok-sok ékszert bemutatni önöknek, úgyhogy remélem, hogy ezek után is velem tartanak, és már is megyünk tovább egy gyűrűvel, egy igazi exkluzív gyűrűvel. Láthatják, a csomagok még mindig itt vannak, ezek nem tűnnek el, ezek önökhöz érkeznek. Hát igen, hölgyeim, be kell, hogy valljam, az igazi munka az majd adás után következik, mert hát ugye csomagolni kell ezeket a gyönyörű ékszereket. Na de, menjünk tovább, íme itt van ez a gyűrű. Egy 18 karátos sárga arannyal futtatott, fehér kövekkel ékesített gyűrű lehet az öné. Egy csavart formatervezés, ez nem egy egyszerű karikagyűrű, azért van benne egy pici különlegesség. Ez a csavart kialakítás. Na de, lássuk, hogy hány darab érkezett. 50! Kereken 50 darab gyűrűt kaptunk. Hát igen, hölgyeim, valóban egy exkluzív gyűrűről van szó, ami limitált számban érkezett hozzánk. Na lássuk, 43 000 forint az indulóár, bízunk abban, hogy a jubileumi adáskor a legjobb árat kapjuk. Azt a mindenit. Nem hiszi, ugye én sem, 4035 forintért önni lett a gyűrű, de ez még mind semmi. Mert hogy ünneplünk, ünnepi adás, ezért emeli a gyűrű mellé, még ajándékba küldünk önnek egy igazi, klasszikus imakeresztet. Hát íme itt van, mind a 2 ékszer most az öné, 4035 forintért, ez az imakereszt tehát most teljesen ingyen az öné. Ezt nem kell külön kifizetnie, ez ott lesz a dobozban. Ott lesz a gyűrű mellett, teljesen ingyen. Teljesen ingyen. Önök kérték egyébként a 18 karátos sárga arannyal futtatott imakeresztet, és mi úgy döntöttünk, hogy ezt az imakeresztet elhozzuk önöknek a mai adásba, és emellett ráadásul ingyen adjuk önnek. Ragaszkodott hozzá a gyártó úr, hogy ezt a keresztet ingyen odaadjuk önnek, hiszen a hit nem lehet pénzkérdése. Nem lehet pénzben, értékben mérni a hitet. Úgyhogy ingyen odaadjuk a gyűrű mellé. És érkeznek a hívások sorjában, érkeznek 25, 24, már csak 23, őrület. Mi van itt már megint? Izzanak azok a vonalak. 19, 18, hát mondjuk ideje sem volt kihűlni, már csak 16. Hihetetlen kedvezményekkel találkoztunk, szebbnél szebb ékszerekkel, és hát minden egyes kedvezményt megragadtak. Igazuk is van, hölgyeim. Hát hogy is ne élnének ezekkel a kedvezményekkel? Soha nem látott ajánlatok. 12 gyűrűnél és 12 ajándék medálnál járunk pillanatnyilag, de el fog fogyni. Szerintem ez is el fog fogyni az utolsó darabig. Tudják, csak telefonálni kell, és mi már is küldjük az ékszert, azonnal az adás végén csomagoljuk. 8,
7. Az utolsó 6 darabnál járunk. Egy igazi, klasszikus imakereszt lehet az öné. Teljesen ingyen. 4035 forintért öné a gyűrű, és ingyen a medál. Ha esetleg megszakadt volna a hívás, akkor mindenképpen telefonáljon vissza, ne hagyja, hogy elveszten ez a lehetőség, jó? Itt vannak a kollégáid, és várják a hívását. 4, 3, 2, az utolsó 1 darabnál járunk. Egyetlen 1 darab gyűrű, és 1 ajándék imakereszt. Még az öné lehet, én viszont tovább mennék, az utolsó, tehát most egyelőre itt marad a raktáron. És megyünk tovább egy gyönyörű karkötővel, úgyhogy figyeljenek most a karkötő szerelmesei, mert egy újdonság fog érkezni, az új kollekciónk legújabb darabja fog bemutatkozni, ami egy nagyon elegáns formatervezés, nagyon szolid, visszafogott, igazán kecses nőies, egy 18 karátos fehér arannyal futtatott karkötő, vékony lánccal, illetve egy ovális karikával díszítve, fehér kristályokkal kirakva. Tehát valóban azt kell mondjam, hogy egy nagyon szolid, nagyon visszafogott formatervezés, ami most debütál, ami most látható először, tehát országos tévépremierről van szó, hölgyeim, úgyhogy a legjobb debütáló árkedvezményben reménykedem én magam, és na lássuk, 89 darab érkezett, 29 000 forint az indulóár, a kedvezmény pedig nem más, mint 6799 forint. Nagyon jó, de nem ma, ugye gyártó úr? Ugye gyártó úr, hogy most az ünnepi adásban jobb árat tudunk még kínálni. Na hát erről van szó, köszönöm szépen gyártó úr. Tehát 2799 forintért öné lehet a karkötő. Egy 18 karátos fehér arannyal futtatott karkötőt kínálunk önnek, gyönyörű kristályokkal díszítve, cirkónia kövekkel kirakott, ovális karikával ékesített, elegáns, visszafogott karkötőt kínálunk önnek. Hát ilyen még nem volt. 2799 forintért öné lehet a debütáló karkötőnk, a premier karkötőnk, egy igazi újdonság, ami premier áron 2799 forintért már is lefoglalható. Siessen viszont, mert gyorsan fogy. 83, 82, 81, 80, ez a karkötő, ez már az őszi-téli kollekcióból való, de mi nem vártunk őszig. Mi elhoztuk önöknek. A nyár közepén, júliusban elhoztuk önöknek ezt a karkötőt, és a lehető legjobb áron 2799 forintért kínáljuk önnek, és most megint csak elindult egy hullám, te jó ég! 60 darab alatt vagyunk, 60 karkötő alá estünk, 53, 51, és tessék! Kettesével, sőt hármasával viszik a karkötőt. Őrület, le fog maradni. Addig gondolkodik, amíg lemarad erről a lehetőségről. Egy jelképes árat kínáltunk önnek. 25, 24, 23, újdonság itt az Ékszer TV-n. Csak önöknek, premier áron 2799 forintért kínáljuk a karkötőt, de csak ma, csak a jubileumi adásunkban. Ez már nem lesz a jövő héten. Egyszer van 250. adás, és az bizony ma van. Ma van július 14-én péntek délután. Önökkel együtt ünnepelünk. Önökkel együtt a Sláger TV nézőivel. 9 darabnál járunk. 9 karkötő még mindig itt van. 061 435 99 00 a telefonszám. Bátran telefonáljon. Én itt vagyok. A kollégáim is itt vannak. Már csak ön hiányzik. Önnel együtt szeretnénk ünnepelni, hiszen ön nélkül nem léteznénk, ön nélkül nem működne a műsor. Szükségünk van az ön visszaigazolására. Az utolsó 1 darab még mindig itt van. Egyetlen 1 darab még itt van a premier karkötőnkből, ami 2799 forintért az öné lehet akár. Egyelőre félreteszem, még gondolkodhat rajta, de megyünk tovább. Méghozzá valami igazán különleges ékszerrel folytatjuk a műsort, ami egy 18 karátos vörös arannyal futtatott lánc lesz, tehát nem csak egy lánc, hanem ráadásul vörös arannyal futtatott lánc következik, egy egyszerű, visszafogott, apró láncemes lánc fog következni. Íme itt van! Íme itt van! Ez az a lánc, amit megint csak önök kértek. Megint csak nézői kérésre hoztuk el ezt a láncot. Lássuk, hány darabot tudtunk biztosítani. Hány darab érkezett? Egy igazi,
elegáns, vékony lánc, 18 karátos vörös arany futtatással. Kihangsúlyozom, mert eddig még nem volt példa arra, hogy vörös arany futtatással érkezett volna ez a formatervezés. Megdöbbentő módon egyébként rengetegen keresték az egyszerű láncot, különösképpen a vörös arannyal futtatott láncot. Hát megint csak nem tudtunk nemet mondani, hát miért is mondtunk volna nemet, hiszen ma ünneplünk. Ma minden önökről szól, úgyhogy ma minden lehetséges. Na lássuk, ne húzzuk az időt, jó gyártúr, mutassuk rögtön a legjobb árat. Azt a mindenit 3538 forint, ez igen, 3538 forintért, tehát öné lehet a nyaklánc. A 18 karátos vörös arannyal futtatott láncunk most szenzációs áron lehet az öné. Most bocsánat, megint valami történik. Álljunk meg, bocsánat. Álljunk meg egy pillanatra, mert megint készhez kaptam egy dobozt. Most mi ezzel a teendőm, gyártúr? Ajándék. A gyártúr úgy döntött, készüljön fel, hogy emeli a lánc mellé a mai műsorba, a mai ünnepi adásba teljesen ingyen odaad önnek még egy medált, illetve egy pár fülbevalót, tehát egy komplett szettet küldünk önnek, egy komplett luxus szettet, egy pár fülbevalót, illetve egy medált küldünk a lánc mellé. Hát most már lesz mit felfűzni a láncra, most már itt van a medál is, ezt is elküldjük önnek, sőt, még grátisba egy pár fülbevalót is. Tehát 3 darab ékszert kap 3538 forintért. Most teljesen ingyen küldjük önnek a medált és a fülbevalót, ezért nem kell fizetnie. Ez most a speciális ajándékunk önnek a mai ünnepi adásunkban. 41, 40, már csak 39, már csak 38, 37. Őrület, hogy milyen tempóban fogynak a termékek, őrület! Még egyszer mondom, hogy ön csak a láncot fizeti. Csak a láncot. A fülbevaló és a medál ingyen van. Ezeket nem kell kifizetnie. Ez teljes mértékben a mi ajándékunk. A mai műsorba, a mai ünnepi adásba elhoztuk önnek ezt a luxusszettet teljesen ingyen. 23, már csak 22, 21, 20, és 20 alatt vagyunk, 19, 18, 17. Az utolsó 15 darabnál járunk. Hát mi van itt, és mi lesz még? Még korán sincs vége a műsornak. Most ne kapcsoljon át sehova, most maradjon velünk, mert van még néhány perc az adásból, és mindenképpen örülnék, hogyha velem tartana, mert jönnek még újdonságok az utolsó percekben, de addig is van még ebből a kollekcióból, még ebből is rendelhet. 14 szettnél járunk. 3538 forintért tehát öné lehet a nyaklánc, illetve a kollekció. És 1 percet kaptunk már megint. És el is indult az óra. 1 percet kaptunk, és peregnek a másodpercek. 11. Az utolsó 10 használja ki lehetőséget, mert most a lánc mellé ingyen odaadjuk önnek a medált, hogy legyen mit felfűzni a láncra, illetve a fülbevalót is, hogy legyen egy komplett szettje, hogy ne csak egy nyaklánca, hanem egy fülbevalója is legyen, ezért most egy komplett szettet kap 3538 forintért. És fél percünk maradt. Fél perc. 2 kritikus szám, már csak 2 darab kollekciónk van, és fél percen belül vagyunk. Minden másodperc számít. Amikor az utolsó darabokról beszélünk, akkor már minden másodperc számít. És 1 darab, különösképp ha az utolsó darabról van szó, egy utolsó szett. 1 szett. És ha minden igaz, jól hallom, hogy megérkezett az utolsó hívás. Így van, elfogyott. Hát ilyenkor vagyok én igazán boldog, amikor az utolsó darabig elviszik. Gratulálok minden hölgynek. És most figyeljenek, hölgyeim, mert egy igazi különlegesség fog következni. Pontosabban különlegességek, mert hogy lehet válogatni különböző színek közül. Na lássuk! Igazi újdonság, ez is a téli kollekciónkból érkezett, tehát már előre a nyáron bemutathatjuk önöknek ezeket a láncokat, mind Swarovski kristálykővel díszített nyakék, különböző színben. Vörös, rózsaszín, sárga, kék, zöld és a legfelső egy lila. Bármelyik az öné lehet, kedve szerint válogathat. A szivárvány összes színéből válogathat. Na de, hogy milyen áron, az most kiderül. Jubileumi adás, tehát jubileumi árat várunk. Lássuk, mi lesz ez? Azt a mindenit, 4537 forint a kedvezményes ár. Még egyszer mondom, Swarovski kristályokkal díszített nyakláncokat rendelhet mindösszesen 4537 forintért. Hát akkor égjenek a vonalak.
Ünnepeljünk együtt! 99 darabot kaptunk összesen, és ez még nem minden, mert minden egyes nyaklánchoz jár fülbevaló is, ingyen Swarovski kristályos fülbevaló is jár minden egyes nyaklánc mellé. Tehát bátran telefonáljon, mert most a legjobb árat kínáljuk önnek. 4537 forintért soha nem látott áron bármelyik lánc az öné lehet, bármelyik szín, akár a lila, akár a zöld, akár a kék, akár a sárga, akár a rózsaszín, vagy a piros, bármelyiket megrendelheti. Soha nem látott árat kaptunk, és érkeznek a hívások folyamatosan, cseng minden vonalunk. Elképesztő számmal érkeznek az érdeklődők. 57, már csak 52, 42, követni se lehet, milyen gyorsan fogynak a darabszámok. Még egyszer mondom, hogy Swarovski kristályokkal díszített medálokat, pontosabban láncokat rendelhet 4537 forintért, és mutatnám a hozzájuk tartozó fülbevalókat. Íme itt van! Ezt most az öné, ingyen fülbevalókat küldünk a láncok mellé. Tehát komplett szettet kap, komplett Swarovski kristályos szettet küldünk önnek mindösszesen 4537 forintért, de már csak 22, 21. És az utolsó 20 darabnál járunk. 061 435 99 00 telefonszámuk. Hát egyikszer, mint a másik. Én el tudom hinni, hogy nehéz a döntés. Én tudom, hogy sokat kell hezitálni, sokat kell gondolkodni, hogy melyiket rendelje, de most azért már igyekezzen eldönteni, mert kifut az időből, 14 darabnál járunk pillanatnyilag, és még mindig válogathat. Mindegyik színből, mind a 6 szín elérhető még. Gyorsan dönts el, melyik az önszíne, vörös, rózsaszín, sárga, kék, zöld, és a lila, melyiket szeretném. Megsugom önnek, hogy a sláger termékünk a Balaton kék színű nyaklánc. Hát hogy is ne? Hogy is ne az lenne a kedvenc? Az utolsó 9 darabnál járunk. 061 435 99 00 telefonszám. Semmi más adatra nincs szükség, csak egy névre és egy lakcímre. És mi azonnal az adásidő végén csomagoljuk önnek az ékszert, és már napokon belül ott lehet önnél. Az utolsó 5 darabnál járunk. Igazi nyári darabok megint csak. A szivárvány összes színében válogathat, színéből válogathat. Rendkívül jó áron. 4537 forintért Swarovski kristályjal ékesített nyakláncokat eddig még soha nem rendelhetett tőlünk. Ráadásul most nem csak láncot, hanem fülbevalót is küldünk önnek teljesen ingyen. Hát erről szól egy igazi ünnepi adás. Erről szól egy jubileumi műsor itt az Ékszer TV-n. Együtt ünneplünk önökkel, a Sláger TV nézőivel és az Ékszer TV vásárlóival. 3 darabnál járunk. Van még 3 darab összesen. Sőt, még egyet elvittek, már csak 2. Már csak 1 darabunk maradt összesen, ezeket én most félreteszem, és nagyon-nagyon gratulálok mindenkinek, aki eddig már foglalt, aki nem, az még megteheti. Gyönyörű szép hétvégét kívánok, minden jót, viszontlátásra!